Tengerre kuflik. Az úgy történt, hogy egy reggel először néhány rossz kedvű, szürke felhő jelent meg az elhagyatott rét felett, aztán esni kezdett az eső. Jaj, ne! Kiáltott fel Hilda. Csak nem lesz újra árvíz a réten? Ugyan dehogy, legyintett Béla bá. Ez csak egy aféle nyári zivatar. Ez biztos? Kérdezte Hilda, mire hirtelen el is állt az eső. De jó, legalább plocskolhatunk egy kicsit a pocsolyákban, kiáltotta vidáman Valér, és leszögrécselt a kupacról. Ó, ezek a fiatalok, ingatta a fejét Béla bá, de azért ő is elindult Valér után. Szó, ami szó, egy kis pocsolyában plocskolásra őt sem kellett sokat bíztatni. Hé, minket itt hagytok? Kiáltották erre a többiek, és azon mód Valérék után szögvécseltek. Mert ha van valami, aminek a kuflik sosem bírnak ellenállni, az nem más, mint... Na igen, mint a pocsolyákban plocskolás. Egy átlagos kufli háromféle módon szokott pocsolyákban plocskolni. Egyenes vonalban, cikcakban, vagy össze-vissza. Ezen a délelőttön a kuflik mind a három módszert kipróbálták. Éppen liba sorban plocskoltak át néhány kisebb pocsolyán, amikor Pofánka hirtelen felkiáltott. Hova nézzetek? Egy igazi tó! Valóban, bámult hunyorogva a távolba Titusz. Gyertek, nézzük meg közelebbről. Biztos, hogy ez egy tó? Kérdezte gyanakodva Fityirc, amikor odaértek. Nem lehet, hogy csak egy túl nagy pocsolya? Ilyen alapon egy pocsolyára is mondhatnánk, hogy igazából egy túl kicsi tó, ingatta a fejét Titusz. Nem bírom, amikor pocsolyákról beszélgettek, jajdult fel Zödön. Inkább plocskoljunk bele. Nem tudhatjuk, milyen mély, aggodalmaskodott Hilda. Akkor mi legyen? Inkább hajókázzunk keresztül rajta? Nevetgélt Fityirc. Mekkora ötlet? Kiáltottak a barátai. Rendezzünk rajta hajócsatát! Csak vicceltem, nézett rájuk rémülten Fityirc, mert nem tudott úszni. De már késő volt. Csalózka jóhata! Kiáltotta Titusz. Ez ám az igazi szórakozás! Hogy micsoda? Bámultak rá a többiek. Akarom mondani, kalózhajócsata, mondta zavartan Titusz. Valamiért ezt sosem tudom elsőre kimondani. Pompás gondolat! Lelkesedett Valér. A többiek egyetértően bólogattak, majd mindannyian kotorászni kezdtek a zsebükben. Ja igen, mert a kuflik kifejezetten az ilyen esetekre mindig hordanak maguknál zsebkalózfelszerelést. Nem volt hát akadálya, hogy egy szempillantás alatt mind beöltözzenek kalóznak. Még Fityirc is. Idáig megvolnánk, bólintott elégedetten Titusz. Már csak két hajót kell szereznünk. Megkérhetnénk a beszélő fatuskót, hogy legyen ő az egyik, mondta Pofánka. Jó ötlet, csettintett Titusz. Rögtön el is indultak Zödönnel, hogy megbeszéljék vele a dolgot. Szia! Köszöntötték a tuskót, amikor felértek a kupac tetejére. Nem volna kedved kalózhajónak lenni egy izgalmas vízi csatában? Régi vágyam, hogy kipróbáljam, válaszolta a beszélő fatuskó. Ez remek, akkor gyere velünk! Kiáltották a kuflik, azzal fel is kapták a tuskót. Én is vízi csatázhatok? Dugta ki a fejét odujából a mohamanyi. Hát persze, mondta Titusz, te leszel a kormányos. Amíg Tituszék távol voltak, a többi kufli megpróbált szerezni egy másik hajót. Mindenhová benéztek, hát ha találnak egyet valahol. Elvesztettetek valamit? Szólította meg őket egy közelben átsorgó varázsgomba. Kalóz csatához való hajót keresünk, válaszolta neki Valér. Azt hiszem, tudok segíteni, mondta a varázsgomba. Barátunk, a vízi patkány, néhány napja itt hagyta megőrzésre a csónakját.
Ott van a vadradír cserjék mögött. Ez tökéletes kalózhajó lenne, mondta Béla bá, mikor megtalálták a csónakot. Gyorsan kipakolták belőle a vízipatkány kacatait, aztán a tóhoz vonszolták. Vigyázzatok rá, mert ez patkány barátunk kedvence, figyelmeztette őket a varázsgomba. Miért? Több csónakja is van neki? Kérdezte Valér. Nincs, rázta a fejét a gomba. Ez az egyetlen, ugyanakkor legkedvesebb csónakja. Ekkorra Tituszék is megérkeztek a fatuskóval. Rövid tanakodás után úgy döntöttek, hogy a beszélő fatuskó lesz Pofánka, Titusz, Valér és a Mohamanyi hajója, Hilda, Zödön, Béla bá és Fityirc pedig a patkány nagyobb és biztonságosabb csónakját kapja. Kezdődhet a csata! Kiáltotta izgatottan Valér. Jó, de ki lesz majd a győztes? Szólt közben a varázsgomba. Ez meg hogy érted? Bámultak rá a kuflik. Hát, hogyan döntitek majd el, ki nyeri a csatát? Sehogy, jelentette ki Titusz. De hát akkor miféle hajócsata lesz ez? Értetlenkedett a gomba. Fröcskölős, vonta meg a vállát Valér, azzal beugrott a patkány ladikjába. Így is történt. A két hajó keringeni kezdett a tavon. Amikor összetalálkoztak, a kalózok teljes erőből fröcskölni kezdték egymást. Talán nem túlzás azt mondani, hogy ekkora fröcskölést régen nem látott már az elhagyatott rét. Egyedül Fityirc fröcskölt kicsit óvatosabban, mert ő félkézzel kapaszkodott, nehogy a vízbe pottyanjon. Képzeljük azt, hogy cápák elől menekülünk! Rikkantotta egyszer csak Pofánka, túl kiabálva a többiek visítozását. Nem kellett kétszer mondania. A kalózok még az eddigieknél is gyorsabban kezdtek körbe-körbe hajókázni a tavon. Segítség! Segítség! Sikoltoztak hangosan. Mi történt? Kiáltotta a partról ilyetten a varázsgomba. Egy nem létező cápa támadta meg a hajóinkat, kiabálta nevetgélve Béla bá. Ezen könnyen segíthetünk, rikkantotta a varázsgomba. Előkapott a háta mögül egy nem létező szigonyt, és a cápa felé hajította. Remek célzás! Rikkantotta Titusz. A cápa elmenekült! Ekkor már mindannyian csulonvizesek voltak, meg fáradtak is a sok fröcsköléstől. A két kalózhajót a part felé irányították kormányosaik. Rettenetesen megéheztem ettől a vízi csatától, sóhajtotta Valér. Ez az én szövegem, dörmögte halkan Zödön, és nagyon fordult a gyomra. Mi szólnátok egy nem létező cápasülthöz, viccelődött a varázsgomba. Attól tartok, nem létező sültel csak nem létező éjséget lehet elverni, jegyezte meg Fityirc. Szerintem legjobb lesz, ha hazamegyünk uzsonnázni, mondta Titusz. Visszavitték a helyére a patkány csónakját, majd elköszöntek a varázsgombától. Polip simogassa meg a talpatokat! Vett búcsút tőlük a gomba egy ősi, csendes óceáni kalózköszöntéssel. A kuflik elindultak hát hazafelé. Mivel már így is túlvizesek voltak, útközben blocskolás helyett inkább pocsolya kerülgetőset játszottak. Úgy néztek ki, amint szögdécselve távolodtak a csillogó víztócsák között, mint hét tengerét vesztett, mégis roppant vidám kalóz.